mindig azt gondolom, hogy ha a szemnek valami jó, és jól esik ránézni, akkor ott olyan nagy baj már nem lehet a többivel. Lassan jutottam el oda, hogy a szemléletem megváltozzon olyan irányba, hogy eljussak oda, amit még nem tudok ugyan megtenni, hogy áram nélkül, meg minden nélkül kizárólag puszta fizikai erővel készítsek bort. Ez még a jövő története lesz valószínűleg, de meg fogom csinálni azt is, tehát még ennél is többet, meg jobbat szeretnék. Ne legyen benne, mondom, se gép, se permetezőgép, nulla vegyszer természetesen. Egy szőlőskertet szeretnék csinálni, olyan, mint egy csendélet. Nincsenek sorok. Foltok vannak, szőlőfoltok vannak, virágok vannak benne, fűszernövények, rovarok, állatok. Tehát ha meglátod, akkor az egy kert. Nem egy szőlőföld, meg nem egy ültetvény, nem az a benyomásod, de az a lényege, hogy bort akarok ott készíteni. Ként használok most, amit nem fogok használni, aztán traktort használok, amit nem fogok, motoros permetezőt használok, amit nem fogok, szivattyút a pincébe, amit nem fogok, acélt használok, amit nem fogok, még sorolhatnám, de ez a lényege valahol, hogy benzingőz se legyen, vagy kipufogó gáz, meg semmi az égvilágon, csak fizikai erővel, és nem akarok csinálni 10 000, meg 100 000 palacbort, 2000-et, 3000-et. De az csont természetesen, az biztos. Az itt lévő szőlők is mind vakművelésen vannak, tehát nincsen drót benne. Ez nekem nagyon fontos, mert eredetileg kordonosra lett tervezve az ültetvény, akkor még nem foglalkoztam szőlővel, fogalmam se volt, hogy csak néztem, hogy jó, kordonos, akkor nekem is jó lesz a kordonos. És menet közben láttam, hogy hát ez a sok terasz, ami így egyszerűen szép látvány, legalábbis én azt gondolom, azt telerakom oszloppal, meg dróttal, hát elég rondán fog kinézni. Én mindig azt gondolom, hogy ha a szemnek valami jó, és jól esik ránézni, akkor ott olyan nagy baj már nem lehet a többivel a háttérrel se, véleményem szerint. Ezt tapasztaltam is sokszor, meg én így is gondolom. Tehát meghagyni a teret mindenkinek, magamnak is. Leülök bármelyik szegletében ennek a szőlőskertnek, akkor ne csak szőlőt lássak, hanem egyszerűen élvezzem, hogy ott ülök. Meg aki oda jön, meg aki issza a bort, az is. Tehát egy teljesen más szemléletet próbálok majd elérni vele, remélem. És ha ezt belülről akarom, ez sikerülni fog.